Aleksandar Zograf képregényeiről fog szólni. Aleksandar Zograf eredetileg újságírónak készült, már 17 éves korában jelentek meg cikkei az országos sajtóban. Ezzel párhuzamosan rajzolni is kezdett, és hamarosan felismerte, hogy az általa elképzelt rövid történetek képregényként működnek a legjobban. Az 1990-es évektől kezdve munkái helyet kaptak amerikai és kanadai antológiákban és számos európai magazinban. Határtalan érdeklődésének köszönhetően a legkülönbözőbb témákkal foglalkozik műveiben, amelyek elkészítéséhez dokumentarista igényességgel folytat kutatásokat. Számos alkalommal járt már Magyarországon is, ahová mindig szívesen visszatér. 2 önálló kötete jelent meg eddig nálunk, Pszionauta, Látomások a Balkánról 2006-ban és Elhasznált világ 2010-ben, valamint több rövid képregényekben és magazinokban, antológiákban. Most először látogatott el a Szegedi Képregényfesztiválra, és ebből az alkalomból egy újabb képregényfüzete is megjelent, TV-függők, TV-álmok címen. A Szeged folyóirat novemberi lapszámában egy 2 oldalas képes története jelent meg Szegedről. Beszélgetett Bayer Antal, a Magyar Képregénykiadók Szövetségének első elnöke, és szinkron tolmácsunk pedig Lepahin Péter lesz. Várjuk őket! Akkor nagyon sok szeretettel köszöntünk mindenkit. Egy kicsit meg vagyok fázva, úgyhogy elnézést előre a hangomért, de és nem részben ezért, részben pedig azért, mert hasonló ismeretekkel rendelkezünk a témában, megkértem Szabó Zoltán barátomat, hogy ő is segítsen be ebben a beszélgetésben. A beszélgetést angol nyelven fogjuk folytatni, és Lepahin Péter profi tolmács, ő fogja majd magyarul elmondani a Zograf válaszait. Igyekszünk majd úgy kérdezni, hogy érthető legyen mindkét nyelven, hanem azokat is lefordítja. Okay. So, Sasha, welcome in Szeged. Köszöntünk téged Szegeden. As I understand, you've been here before. Ha jól értem, te már jártál itt Szegeden. And the testimony is a short comic which was published in the Szeged magazine. Well, let's start by talking about this comic. Have you got a picture of this? Ennek az egyik jeles bizonyítéka, hogy a Szeged magazinban megjelent egy képregényet Szegedről. Meg tudsz mutatni róla egy képet? Yes, I'm quite glad to be here. Igen, szeretek itt járni Szegeden. And I was several times in Szeged in the past, because it's not so far away. Sokszor jártam már itt Szegeden a múltban, hiszen nincs olyan messze tőlem. I was also in Opusztaszer, so I did another comic about that. Maybe for the next time we can translate that as well. Opusztaszeren is jártam már, arról is rajzoltam egy képregényt, és lehet, hogy legközelebb azt is meg tudjuk már magyar nyelven tekinteni. But anyway, for years I had friends from Subotica, from Sabatka, and so the whole scene connected with both Serbia and Hungary in this bordering line is very interesting. De nagyon sok barátom van Szabadkáról is például, és itt eleve Szerbia és Magyarország határán nagyon összefonódik ez a képregényes szintér. And of course I have a lot of friends in Budapest, so more or less often I was traveling there. És természetesen Budapesten is vannak barátaim, úgyhogy elég sűrűn szoktam oda is járni. Yeah, so there were 2 books. Now the third book came out really, but there are 2 books which were published in Hungarian in the past maybe 20 years or something. Az elmúlt kb. 20 évben 2 könyvem jött eddig ki Magyarországon, vagy magyar nyelven, és most jelenik meg a harmadik. And okay, and it's very inspiring actually to come to Hungary. I like to come here, and it's also very inspirational. Nagyon sok inspirációt ihletett merítek abból, hogy Magyarországra járok, nagyon szeretek ide jönni. And the new book which just came out, it's actually a collection of the stories that I did way back in the 90s.
Ez az új könyv, ami most jelenik meg, vagy most jelent meg a képen látható, ez régi történeteimnek a gyűjteménye, amelyeket még 90-es években írtam. And it's always just people and television. It's relation between these two categories of television is not alive, but I was somehow feeling it as if it is a live entity. Ezek a történetek csak emberekről és televíziókról szólnak. Igaz, hogy a tévé az nem egy élőlény, de ezekben a történetekben kicsit próbáltam úgy hozzáállni, mint hogyha egy élő entitás lenne, és a kettő viszonyáról szólnak a sztorik. Yeah, the material was originally published in several countries, in Serbia, but also in the States and in Australia, and in Italy it was published, and in Austria as a separate book. So this Hungarian edition only adds to this collection. Ez a könyv nem csak Szerbiában jelent már meg, hanem sok más országban, Amerikában, Ausztráliában, Olaszországban, Ausztriában, úgyhogy a magyar kiadás az ennek a kollekciónak az legújabb darabja. Igen, ami kiegészül jelen esetben ezekkel a rajzokkal, amik a végén vannak, mert ez a többi kiadásban nincsen benne. Tehát a TV függők az valóban megjelent, és a TV álmok, ezek az a rajzok, a végén vannak, ezek csak ebben a kiadásban vannak benne. Köszönjük, thanks for... Nagyjából a teljes munkákat elvégezte már itt a Sasa, de azért kicsit visszamegyünk az időben, azzal, hogy az a fajta képregény, amit Zograf csinál, számunkra egy kicsit szokatlan, tehát ritka ez a fajta képregény. Ugye hát ezt hívják comic journalismnek, tehát egyfajta dokumentarista, újságírói megközelítés a képregényhez. Úgyhogy azt szeretném én tőle megkérdezni, hogy ha jól tudom, ő előbb volt újságíró, és csak utána lett profi képregényrajzoló, hogy hogyan indult ez az egész, és hogyan kötötte össze a két dolgot. Yes, I started as a journalist, mostly writing actually about rock music in the beginning. It was, since I'm very old, it was way back in the 80s. But even before I started to publish my articles, I was publishing my own fanzine. Igen, valójában tényleg újságíróként kezdtem, és nagyon öreg vagyok, úgyhogy ez igazából már 80-as években volt, hogy én rock újságíróként kezdtem a pályafutásomat. Rock zenéről írtam, de egyébként volt saját fanzinom is, amit saját magam adtam ki. So this is the fanzine that I published when I was only 16 years old. It was in 1979. Ezt a fanzint, amit a képen látunk, 1979-ben saját magam adtam ki. So even before I started to publish for the national magazines, I was producing my own material and distributing it by myself. Tehát még mielőtt elkezdtem volna nagyobb terjesztésű lapoknak írni, már azelőtt saját újságomat adtam ki, és saját magam terjesztettem. Yeah, it has some history actually. When I was a kid, maybe 9 years old or 10 years old, I did these small booklets. This is a comic book. This is a comic book made of the Bringing Up Father, American comic, which was published way back then in Yugoslavia. Ezt a képen látható képregényt, ezt 9 éves korom környékén rajzoltam, úgyhogy elég hosszú története van a rajzolásomnak. Ez a Bringing Up Father nevű amerikai képregénynek a saját változata, amit kiadtak akkor Szerbiában. So I would just cut, because it was like a daily comic. It was like a strip. So I would cut the strip and make a small booklet out of it. Tehát kivágtam az újságban naponta megjelenő comic strippeket, a képkockákat egyesével kivágtam, és összeragasztottam egy ilyen füzetbe. So even when I was published by the regular publishers, so to say, I continued to do my own self-published material, books and fanzines, because I like that way of expression.
És amikor már publikálták a műveimet egy-két országos labban, akkor is folytattam a saját készítésű dolgokat, mert mindig is szerettem ezt a válfaját ennek a művészeti ágnak. Köszönjük szépen, és akkor lássuk a profi pályafutást. Tehát mi volt az első olyan ilyen országos terjesztésű lap, ahol megjelentek a képregényeid? És még mondjuk, hogy mi volt a témája ennek a képregénynek. Yeah, I started to publish my own comics in Yugoslavia way back in the mid-80s. A 80-as évek közepén kezdtem el Jugoszláviában saját képregényeimet kiadatni. And it was shortly after that time. I mean, the first of the comics were actually a kind of experiments in comics. So I would either use some literature to illustrate it in a form of comic, but I also started to make comics based on dreams. Ezek elég kísérleti jellegű képregények voltak. Egyrészt irodalmi műveket is próbáltam képregényes formában megjeleníteni, másrészt pedig az álmaimat vagy álmokat próbáltam lerajzolni. Yeah, so this is, for example, this is one of the examples of the comic that I did way back in the 80s. And it was originally published in one of the magazines in Yugoslavia. And it actually speaks about the dream that I had. Ez a képregény, amit a képen látunk, ez 80-as évek közepén jött ki Jugoszláviában, és ez is egy olyan képregény, ami az egyik valós megtörtént álmomnak az illusztrációja. And it was actually one of the most exciting dreams that I ever had. Ez az egyik legizgalmasabb álom, amit valaha megéltem. It's about me entering some cave-like space, and inside there was a round structure, which I knew that it was called the well of prophecy. És arról szólt, hogy egy ilyen barlangszerű helyen voltam, és a barlang belsejében egy ilyen kör alakú építményt találtam, és tudtam, hogy ezt úgy hívják, hogy a profécia kútja. So a friend of mine, he was asking the questions inside this well of prophecy, and what I heard in a dream, it were like the voices of all the people who ever lived on earth. És a barátom, aki velem volt az álomban, kérdéseket tett föl a kútnak, és a kútból jövő válaszok hangjai, azoknak az embereknek a hangjai voltak, akik valaha is éltek a Földön. And by the end of the dream, I heard that the voices were actually calling me. És az álom végén meghallottam, hogy a hangok igazából engem hívnak. And the interesting thing about this dream is that I heard these voices, and it was like a multitude of voices that you feel with your stomach. És az volt még az érdekes az álmon, hogy ezek a hangok egyszerre sok ilyen hang szólt, és olyan volt, mint hogyha belülről a gyomromban hallanám ezeket. So even now, if I would concentrate, I'm able to recreate the sound inside my head. Még a mai napig, hogyha megpróbálok erre visszaemlékezni, akkor fel tudom idézni, hogy milyen érzés volt, amikor szóltak a fejemben ezek a hangok. So it changed my perception of the world in some way. Tehát ez az álom valamilyen szinten megváltoztatta az életről alkotott felfogásomat vagy percepciómat. But it also told me that dreams could be very inspiring as a way of expression if you transpose them into comic strips. És arra is megtanított engem, hogy az álmok azok nagyon nagy ihletet tudnak adni, hogyha a művészetbe vagy a képregényekbe átültetjük őket. And so during the years, I also learned to concentrate on the state between being asleep and being awake, and by the psychologists, it's called hypnagogic state. És az évek során megtanultam odafigyelni és koncentrálni erre a félálomban lévő állapotra, amikor az álom és az ébrenlét között félúton vagyunk, amit a pszichológusok úgy hívnak, hogy hipnagógia vagy hipnagógikus állapot. So I keep a small notebook very close to my pillow,
And when I see the image, I make a short sketch, and then later I do more precise drawing based on what I see in this state between being awake and sleeping. Tehát az ágyam mellett mindig tartok egy kis jegyzetfüzetet, és amikor látok félálomban ilyen képeket, akkor gyorsan lejegyzetelem, és később pedig ezeket a kis sketcheket, vázlatokat szoktam alaposabban megrajzolni. It's very important to have a discipline actually to record these images because they last only a split of second. Nagyon fontos, hogy fegyelmezetten álljunk hozzá ehhez a dologhoz, mert ezek a képek néha csak egy másodperc törtészéig villannak föl. So I collect them, and they are published in these self-published little booklets called Hypnagogic Review. Szóval összegyűjtöm ezeket a félálomban látott képeket, és akkor ezeket szoktam publikálni ebben a saját magam által kiadott Hypnagogic Review című publikációban. But in the 1990s, I started more extensively to publish in the United States at first. De a 90-es években végül elkezdtem szélesebb körben is kiadni vagy kiadatni a műveimet, Amerikában is sikerült. And one of the books that I edited actually together with American cartoonist Bob Catman is the collection of the dream-inspired comics. It's called Flock of Dreamers. És a képen látható sorry, the name of the Bob Catman. Bob Catmannel együtt kiadtuk ezt a képen látható kiadványt, amelynek a címe Flock of Dreamers, vagy álmodók, vagy álmodozók falkája, és ez is egy ilyen álmokon alapuló képregénygyűjtemény. And in 1997, it was published with the American publisher Kitchen Sink Press. Ez a Kitchen Sink Press nevű kiadónál jelent meg 97-ben. So I asked different cartoonists from different countries to make a rendition of their interesting dreams in the form of comic. Megkértem más országból lévő nemzetközi képregény rajzolókat, képregényeseket, hogy az álmaikat próbálják lerajzolni képregényes formában, az érdekesebb álmaikat. And I was actually making a little experiments when I was in a high school. I was asking the kids from the class to tell me about the way that they fly in their dreams. Csináltam egyébként ilyen érdekes kísérletet is, amikor még gimnáziumban voltam, én megkértem a barátaimat, hogy próbálják elmesélni, vagy elmondani, hogy mit éreznek akkor, amikor repülnek az álmaikban. And so I discovered that actually every kid has a completely different, or every human on Earth, I guess, has a completely different technique of flying in a dream. És arra jöttem rá, hogy minden gyerek a világon, vagy lehet, hogy minden ember a világon teljesen más milyen technikával repül álmában. So when I did this book, I was also asking cartoonists from different countries to do a self-portrait of themselves flying in a dream. Úgyhogy megkértem ezeket a művészeket, hogy rajzolják le magukat is, ahogy álmukban repülnek. And since we were all united on the cover, at least, of this book, the collection of comics was called Flock of Dreamers. És mivel mindannyian rajta vagyunk a borítón, az összes művész képviseltette magát a repülés közben, ezért lett ez a Flock of Dreamers a címe, a repülő, vagy az álmodók falkája. Igazság szerint már föltettem egy kérdést, hogy hogyan kezdődött az országos sajtóban a megjelenés, úgyhogy nagyon tetszett, amit válaszolt a Sasa, de nem ez volt a kérdés. Hogy esetleg erre a kérdésre visszatérhetnék. Do you mean comics or articles? I think comics would be more interesting for us because this is a comics festival. Yeah. Well, I started, as I said, I started to publish in Yugoslavia way back in the mid-80s. Tehát ahogy elmondtam, a 80-as évek közepén kezdtem el Jugoszláviában publikáltatni a műveimet.
But then in the early 90s, I was getting more and more information about the comic scene, especially in the States. De aztán a 90-es években egyre több információm lett a képregényes szintéről, elsősorban az amerikai képregényes szintéről. And the reason I think that I was so much interested into American scene is that it was at that point in time, late 80s and early 90s, it was very rich and very much was happening on that scene. És talán azért érdekelt ennyire engem főleg az amerikai szintér, mert ebben az időszakban, a késő 80-as években, korai 90-es években ez egy nagyon virágzó szintér volt, nagyon sok minden izgalmas dolog történt egyszerre. And at the same time, it was the time of the crisis in Yugoslavia, which was splitting up in the early 90s. Ugyanakkor ebben az időben Jugoszláviában krízis volt, ekkor oszlott fel, vagy szakadt szét Jugoszlávia. So one of the things that I did was actually, originally I was experimenting with the dreams and how the dreams can be transposed into comic. But the reality in the Balkans at that moment was so strong that I was actually moving from the oniric topics to the straight reality. Tehát annak ellenére, hogy ugye először az álmokkal kezdtem el foglalkozni, de a valóság közbeszólt, és annyira fontos események történtek akkor körülöttem, hogy muszáj volt az álmok felől átmenni a valóság felé, és a valós eseményekre reagálni a műveimben. So one of the things that I did at that moment, it was the hyperinflation which was going on in the early 90s. So I was just making notes about what it looked like on the everyday level. Az egyik ilyen dolog például, ami a krízis alatt volt, ez a hiperinfláció, és először elkezdtem jegyzeteket készíteni arról, hogy milyen érzés az, amikor ez történik. And so it was so surrealistic, it was even almost like describing a dream or something. Olyan szürreális volt egyébként ez a jelenség, hogy ez is olyan volt, mint hogyha egy álmot írnék le. Maybe even those of you who lived in the 90s in Szeged remember these times with people who were coming and buying all the things because of the hyperinflation, because of the shortages of everything. Aki 90-es években már élt, vagy öntudatánál volt, és itt Szegeden élt, az valószínűleg emlékszik, vagy emlékezhet ezekre az időkre, amikor jöttek az emberek vásárolni, és hiány volt mindenből. Actually, I remember that in one of the comics, I forgot to bring that file with me, but in one of the comics, I was explaining I was retelling the situation that somebody told me when he was traveling to probably to Szeged and from Serbia, and he saw a lot of people who had, heavy sacks full of toilet paper. És nem hoztam sajnos képet róla, de volt egy olyan történetem is, ami arról szólt, hogy valaki elmesélte, hogy ide jöttek Szegedre vásárolni az emberek, és telepakolták a hatalmas nagy zsákjaikat WC papírral. Because there was a shortage of everything, including toilet paper. But it's interesting that they were bringing with them, tons of toilet paper. Igen, és mindenből hiány volt, és többek között beleértve a WC papírt is, de érdekes, hogy pont ezt választották, és hogy tonna számra pakolták fel a WC papírt. And it was one of the biggest inflation in the history. I think there was one in Hungary in the early 20th century and in Germany, and this was the third one that ever happened, the biggest one. Ez volt az egyik legnagyobb hiperinfláció az egész világtörténelem során. Egyébként pont Magyarországon is volt egy a 20. század elején, aztán Németországban volt még hatalmas hiperinfláció egyszer, és ez volt a harmadik legnagyobb. And it was actually the comic was also advocating against the sanctions because I think the sanctions are a bad way to fight dictator like Milosevic because it hurts
sanctions are hurting common people, while the people who are on charge, they are getting more and more power. És ezek a képregények, a szankciók, az akkori szankciók ellen is szóltak, mert úgy gondoltam, hogy a szankciók azokat az embereket büntetik elsősorban, akik átlag emberek, és azok az emberek, mint Milosevic, meg a diktátorok, akik hatalmon vannak, ők pedig csak még erősebbek lesznek tőle. But anyway, at that moment, I started to publish my comics in the States, and it was mostly with Fantagraphics Books, which is probably the biggest publisher of independent comics in the world. Minden esetre ekkor kezdtek el Amerikában is megjelenni a képregényeim, többek között a Fantagraphics kiadónál, amelyik az egyik legnagyobb független képregénykiadó volt akkoriban. So partly it was about the reality of the Balkans at that moment, and partly it was like a self-quest and trying to travel inside my mind and try to record the psychological picture of a man. Részben ezek a képregények tudósítások voltak az akkori helyzetről, részben viszont az én saját reakcióim és arról szóltak inkább, hogy mi történik az ember fejében, amikor ilyen helyzetben él. But as the 90s were progressing, I was more and more publishing in Europe. It was mostly with the publishers in France and in Italy. So I was gradually leaving the American scene and being more active on the European scene, including Hungary. És ahogy jöttek a 90-es években haladtunk előre, egyre inkább Európában is elkezdtem publikálni a műveimet, Olaszországban, Franciaországban is kiadták őket, később pedig Magyarországon is. And my opinion is that comics, if you are an artist, you should address everyone. It's not the job just for one small part. Even if I am very active in my own town, I try also to communicate with different people and to learn from them, I think. És nagyon fontosnak tartom azt, hogy a képregénnyel mindenkihez mindenkivel kommunikálni kell, nem szabad egy közösség számára írni, tehát annak ellenére, hogy nagyon aktív vagyok a saját városomban is, és a saját közösségemben, de úgy gondolom, hogy mindenkivel beszélni kell, és mindenkitől tanulni kell. And I think if you travel, it's like a school, you know, you learn something with every travel. If you go, sometimes I go just to the next village, and I find a lot of interesting things there. But I also like to travel anywhere that I can. And the bad thing about producing independent comics is that you are very badly paid, you know. But the good thing is that you can travel and you can meet nice people like here, and you can always compare your own experience with the experience of somebody else. És mindig is úgy tekintettem az utazásra is, mint egy tanulási lehetőségre, akár az ember, hogy csak a szomszéd faluba elmegy, akkor is tanulhat valamit. Mindig nagyon szerettem utazni, és minden utazásra így tekintek, hogy tanulok valamit. Amikor Európába mentem, hogyha az ember független képregényes, akkor az általában azt jelenti, hogy elég rosszul fizetik, de legalább vannak utazási lehetőségei, és amikor Európába utazgattam, akkor nagyon sokszor találkoztam más kedves emberekkel, vagy mint például itt is, és mindig tanulok valamit, mindig meglátok egy másik perspektívát. And I was at some point, I was even active on the mail art scene because I think it's good because it provides communication between artists on the international level. But now with internet, everything is much easier, you know. Annak idején egy ideig benne voltam ebben a mail art postaművészet nevű művészeti ágban is. Ez is nagyon jól működött, mert kommunikáltak egymás között az emberek nemzetközi szinten is, de hát most az internettel minden megváltozott és fölgyorsult. I think internet should be used, you know. We are all using internet, but not always in a very creative way.
but it's actually a good thing if you like to travel like myself. It's very good because it brings you it makes you easier to navigate through the world. Az internet egyébként jó dolognak tartom, tehát szabad használni, vagy kell is használni, sajnos nem mindig kreatív módon használjuk, pedig számtalan lehetőség van benne, amikor az ember utazik, akkor például nagyon sokat segít abban, hogy könnyebben navigáljon idegen helyeken. Ezt akartam is kérdezni, hogy mutatta azt az 1997-ben megjelent antológiát, egy tematikus antológia, aminek a szerkesztésében részt vett, hogy egy ilyen nemzetközi alkotókból létrejött antológia hogyan működött ennek az megszerkesztése még az internet előtti időszakban. Well, when I was starting to publish my stuff in the States, it was early 90s, much before the internet time. Igen, amikor elkezdtem Amerikában publikálni, vagy elkezdték Amerikában publikálni a műveimet, az még bőven az internet előtt volt, 92 körül. And I was using the old-fashioned postal ways of communication. És a régi módi, postai módon kommunikáltam. At that moment, there were basically no European artists which were publishing their material first in the States. So I was among the first one who ever dared to do that for some reason. Ekkoriban nem is nagyon voltak olyan európai alkotók, akiknek először Amerikában jött ki a művük, úgyhogy én egy ilyen úttörő voltam ebben, hogy egyből Amerikával próbálkoztam. Because there were European authors who would get reprinted or translated in the States, but not those like myself who stayed in his little town and communicated with the faraway country, with the people basically from the other continent. Mert voltak olyan európai szerzők persze, akiknek aztán először Európában és később Amerikában kiadták a műveit és lefordították, de olyan nem nagyon volt, mint én, hogy a kis városomban ott maradtam, és postán kommunikáltam egy másik kontinenssel, és először Amerikával sikerült sikereket elérni. So when I did this anthology, for example, I was communicating with almost all the artists from different countries through the regular mail. Back then it was the only way to exchange information. Szóval amikor ezt az antológiát összehoztuk, akkor a többi országban lévő művésszel hagyományos postai úton kommunikáltunk, ez volt az egyetlen módja. Which sounds pretty much old school compared with what we have today, when we have a possibility with one click to communicate with somebody on another part of the globe. Ami nagyon régi módinak tűnik ahhoz képest, ami most van, hogy egy kattintással gyakorlatilag bárkivel kommunikálhatunk a bolygó túloldalán is. So I guess a part of the art has to do with communication. It's like the way that you communicate with other people, that you exchange the information, that you learn from the other people. És én úgy gondolom, hogy a művészet erről is szól, a kommunikációról. A művészet abból áll, hogy más emberekkel kommunikálunk, és tanulunk is tőlük. Tehát ugye ehhez kapcsolódva, tehát a 90-es években az undergroundba sorolták be a művészetét, és egy elég éles határvonalat húztak meg az ő rajzai és az akkori, akár szerbiai mainstream commerce között. És az lenne a kérdésem, hogy ma is lát-e ilyen éles határvonalat? Egyrészt a saját művészetem, meg úgy általában az underground közben látom, hogy mai napig azért jelennek meg munkái nagyobb újságokban is, és akár egész kicsi amerikai és európai underground lapokban is. Yeah, I think there was a large difference
especially before the 1990s of these two scenes, let's call it that way. Igen, én úgy látom, hogy a 90-es évekig elég nagy éles határvonal volt a két, nevezzük szintér között, az underground és a mainstream között. But they were meeting actually through the time. De idővel egymásra találtak, vagy összetalálkoztak. Especially in the 1960s, they were like two different universes. A 60-as években még két különböző univerzumról beszélhetünk gyakorlatilag. But after that, they would getting closer and closer somehow. De ezután elkezdtek folyamatosan közeledni egymáshoz. So now it's very difficult to tell the difference, especially because I have friends also in the States, among the people who are doing the let's call it mainstream comics. And also I have a lot of friends from the original underground scene, and at this point there is these differences are just getting blurry. Szerintem ezek a különbségek most már nem ennyire egyértelműek, vannak ismerőseim mind a két szintérből, és én úgy látom, hogy amerikai mainstream képregényrajzolókat is ismerek, meg teljesen underground rajzolókat, de úgy látom, hogy egyre inkább elmosódnak a határok. And this is also the example of the comic that I did in the 99 after the bombing of Serbia. Since I live in Pančevo, it's the industrial town, and it was one of the most frequent targets of the NATO bombing. A képen látható képregényt a NATO-bombázás idején rajzoltam, arról is szól, és tudni kell, hogy ahol én élek, Pančevo, az egy iparosodott város, úgyhogy elég népszerű célpontja volt a NATO-bombázásoknak. So my drawing is very much in the vein of the original underground comics. A képregény stílusa eléggé az undergroundban gyökerezik. But this is the topic of I think of general interest. Everybody wants to know how is it to be in a country which was under the bombs, you know. So the comics were actually reprinted in many let's call it mainstream magazines or papers, especially in Europe. A témája viszont univerzális jellegű, és nagyon sok mindenkit érint vagy érdekel, hogy milyen érzés lehet egy bombázott országban élni, úgyhogy nagyon sok mainstreamnek nevezhető sajtóban is megjelent Európában ez a képregény. So it was very much published, especially in Italy, in many of the comic magazines, but also in daily papers like Il Manifesto. They published these comics, so they were exposed to the larger audience. Tehát ezek a képregények megjelentek például képregényes gyűjteményekben is, magazinokban, de egyébként Olaszországban főleg napilapokban is lehozták őket, és az teljesen széles, a legszélesebb közönségig is eljutottak. And at the same time, in the States, they were mostly these comics from the time of the bombing. They were mostly published in the alternative weeklies. It's the special type of the publication that exists in United States. Amerikában meg ilyen úgynevezett alternatív hetilapokban jelentek meg ezek a képregények, ami egy speciális fajtája a hetilapoknak. And of course it was very absurd because I was publishing in a country from where the bomber planes were coming, you know. És ez egy nagyon abszurd szituáció volt természetesen, hiszen egy olyan országban adták ki ezeket a képregényeket, ahonnan gyakorlatilag ezek a bombázó repülőgépek jöttek. And you know, I was living in a Serbian town and publishing in the States, so everything was mixed up. És nagyon furcsa volt, hogy én pedig ott élek Szerbiában, de Amerikában adják ki ezeket a képregényeket, minden olyan zavaros volt. Gyakran érkeznek Szerbiából vendégek, hát inkább időnként érkeznek vendégek a fesztiválunkra is, és
Tehát valamilyen szinten azért igyekszünk kapcsolatot tartani, de a nyelvi nehézségek miatt azért nehéz, és tehát a ismertetett körülményeket től eltekintve azért 15 évvel irigykedve néztük a szerb közeget, és a volt jugoszláv közeget, és ma milyennek látja a szerb képregényes közeget? És most még egy kiegészítés, még a Szerbián kívül az ex-jugoszláv, tehát lehet-e beszélni egységes, vagy valamilyen szinten egységes szintéről? Yeah, for me, it's still one thing. I was born in Yugoslavia, and I still feel part of the larger entity. Számomra ez inkább egy szintér. Én Jugoszláviában születtem, és a mai napig egy szintérként tekintek az egész régióra. But I think a very interesting thing about the comics in Yugoslavia, especially in Belgrade and in Zagreb, is that it started to be very popular way back in the 1930s, before the Second War. Tehát ami viszont érdekes a jugoszláv képregényes világgal kapcsolatban az az, hogy nagyon korán, már a második világháború előtt, a 30-as években nagyon népszerű volt ez a műfaj, főleg Belgrádban és Zágrábban. And it was maybe connected with the fact that Politica, which is the most important daily paper in Belgrade, have started to publish American comics way back in the mid-30s. Ennek talán ahhoz van köze, hogy a Politika nevű belgrádi napilap már a 30-as évek közepén elkezdett publikálni amerikai képregényeket. And even after the war, we were lucky because even in the socialist Yugoslavia, you were able to read many different comics from Franco-Belgium school to British comics and American ones, especially a lot of Italian comics. És a világháború utáni szerencsés helyzetben voltunk, mert még a szocialista időkben is nagyon sok képregényt olvashattunk, főleg a francia és belga iskola képregényeit, de brit képregényeket, amerikai és nagyon sok olasz képregényt is. So it was actually, we were lucky that we lived in the country where there was a lot of comics, and the tradition of comics was very strong, and nobody is sure why, because in the 1930s it was the country where most of the people were living in the villages. It was a rural country, but why did they loved comics so much? It's still a matter of debate. És nagyon szerencsés helyzetben voltunk, hogy már ilyen korán ilyen sok képregényt olvashattunk. Az, hogy ennek mi az oka, az nagyon érdekes, és sok vita van a mai napig róla, hiszen ez gyakorlatilag egy eléggé ilyen rurális, ilyen mezőgazdasági ország volt, ahol sokan éltek vidéken, faluban, tehát nagyon sok vita van arról, hogy miért volt ennyire népszerű a képregény a kezdetektől fogva. For example, in the 1930s, the local production by the local artists was so big that only now with internet, because we can contact other people from other countries, we realized that the comics by the authors from Serbia and from Croatia were translated worldwide. És csak most tudjuk meg, most, hogy az internettel már minden információt el tudunk érni, hogy milyen nagy termés volt akkoriban, hiszen most tudtuk meg, vagy fokozatosan meg tudjuk, hogy milyen sok képregényt lefordítottak már akkor a 30-as években más nyelvekre, és külföldön is kiadták őket. Only myself, I was able to track the old comics from the 1930s being published in the 1930s, for example, in Brazil, in Argentina, in Italy, France, especially France, Poland, Turkey. So it was both West and East.
Csak a saját magam kutatásaiból is sikerült felfedezni olyan tényeket, hogy gyakorlatilag a 30-as évek szerb vagy jugoszláv képregényeit kiadták Brazíliában, Argentínában, Olaszországban, de például Törökországban is, tehát keletre és nyugatra is exportáltuk ezeket. A lot of stuff in the Scandinavian countries as well in the 1930s. És a 30-as években még a skandináv országokba is nagyon sok képregényünk eljutott. We even have a clue that some of them published in Hungary as well. But I still was not able to track it down, but most probably. Vannak olyan feltételezéseink, hogy Magyarországra is eljutottak ezek a 30-as évekbeli képregények, de még nem sikerült teljesen utána járni ennek. Itt annyit közbeszúrnék, hogy a probléma a régi képregényekkel az az, hogy általában, amikor újra közölték őket, de még az első közölésnél is nem nagyon volt feltüntetve sem a szerző, sem a forrás. Úgyhogy ilyenkor ez az egyik probléma, hogy egyáltalán ez honnan van, a másik pedig az, hogy eredeti-e, mert nagyon sokszor másolták ezeket a képregényeket, újra rajzolták őket, esetleg áttördelték, kihagytak képeket, összevontak. Ez a gyakorlat elég sokáig fennállt, tehát még az 1950-es években is, sőt, hát a Magyarországon át tudjuk, hogy a Fülesben is elég sokszor voltak ilyen összetákolt képregények, amikből kimaradtak kockák, és amikről, hogy eredetileg honnan van, azt próbáljuk azóta is kideríteni. That is for sure. You know, most of the comics, I think there were barely few exceptions. Most of them were not signed. I mean, the artist is not signed. Igen, ez tényleg így van. A legtöbb képregény akkoriban egyszerűen nem volt aláírva, nem volt odaírva, hogy kirajzolta. So you have to track it by looking to recognize the author. I was with a friend from Sweden, and he showed me this pile, this big of the magazines from Sweden, from the 1930s, 1940s. Tehát gyakorlatilag ránézéses alapon kell megállapítani, stílus alapján, hogy kirajzolhatta azt az adott képregényt. Svédországban egy barátom mutatott nekem egy ekkora halom képregényt egyszer, ami 30-as évekbeli magazinok. And I had to open every magazine and to recognize if the comic was made by the author from Yugoslavia. És gyakorlatilag átlapozhattam ezeket, és belenéztem, és ránézésre kellett megállapítanom, hogy vajon ezeket a képregényeket jugoszláv vagy szerb szerzők rajzolták-e. And you know, it was at the time when still, for example, the contemporary literature in Serbian or Croat language was not translated yet in almost anywhere aside from Yugoslavia. És ez emlékeztetnék, hogy ez egy olyan időben volt, amikor még az irodalom se nagyon volt lefordítva, a szerb és horvát nyelvű irodalom nem nagyon volt lefordítva semmilyen külföldi nyelvre. So the comics were published first, and only then literature, which is strange in some way. Tehát először a képregények találtak utat külföldre, és először a képregényeket fordították le, és csak utána az irodalmat, úgyhogy ez is nagyon érdekes szituáció. And for me, the very important move was when I started to publish with Vreme magazine in Belgrade. I'm publishing every week with them since 2003, so it's almost 20 years. Számomra egy nagy lépés volt előre, amikor a Vreme magazinban, vagy a Vreme heti lapban kezdték el leadni a rajzaimat, vagy a képregényeimet. Ez most már 2003 óta gyakorlatilag heti szinten jelentetik meg a képregényeimet ebben a heti lapban, úgyhogy ez majdnem 20 éves együttműködés. And Vreme is actually a political magazine, but independent, and it's not owned by any company or by any political party. It's owned by the journalists. A Vreme egy politikai hetilap elsősorban, és független, tehát nem pártok kezében van, nem is cégek kezében, hanem gyakorlatilag maguk az újságírók gyakorolják a tulajdonjogát. So you know, the great thing is that
the larger audience, not just the comics people, are being exposed to the comics this way, because I publish every week, and they were giving me the full freedom, so I don't have to ask, can I do this or that? They just publish whatever I give them. És az azért volt nagyon nagy előrelépés, mert gyakorlatilag hetente leközlik a képregényeimet, és nem szólnak bele egyáltalán, hogy mit csinálok, nem kell engedélyt kérnem, hogy ezt vagy azt megcsinálhatom-e, hanem amit én megrajzolok, azt leközlik heti szinten. And the books which came out in Hungary, they were mostly like a collection of the stories from Vreme magazine. Azok a könyvek, amik Magyarországon magyarul már megjelentek, azok elsősorban a Vreme magazinban megjelent képregényemnek a gyűjteményei. Okay, thank you very much for sharing your life and experiences with us. Köszönjük szépen, hogy itt voltál velünk, és megosztottad velünk a élményeidet és a életművedet. Aleksandar Zograf még itt lesz a fesztiválon, most mindjárt lemegyünk a Név Blankókon standjánál, lehet vele dedikáltatni, főleg az új képregényét, de van néhány példány a korábbiakból is, lehet, hogyha valakinek vannak más művei tőle, azokat is nagyon szívesen aláírja, és hozott magával néhány angol nyelvű dolgot is, ami érdekes lehet. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Köszönöm szépen!